Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, és ez itt a Minecraft végigjátszása. Bármilyen meglepő, végig lehet játszani. Na hát, itt próbálgattam itt ilyen világokat. Legyen egy túlélő világunk is, legyen az a neve, hogy végig játszás. Jó van. További világvállításokba nem csalunk. Legyen mondjuk alapértelmezett falvak erdők, jó? És egy kezdőértéket. Na, most gyorsan beírok itt a random egy kezdőértéket. Remélem mindenki megjegyezte, mert ez az egyetlen alkalom, amikor mutatom. És létrehozzuk a világot. Hát, milyen fokozaton játszak? Mondjuk... normál, jó. Legyen normál, nem hardcore-ba vagyunk. Mondjuk ott nem is tudom állítani a fokozatokat. Na, amíg legenerálja, annyit akarok mondani erről a sorozatról. Ez is értelmes volt, lol. Hogy igazából nekem nincsen annyira jó gépem. Tehát nem tudom, hogy meddig tudom felvenni, meg hogy ilyen hirtelen összeomlások szokott lenni egyébként. Tehát hát max egy olyan 30 részre akarom felvenni. Ilyen 10 perces videók lesznek. Meg ilyen 15 percesek. Na szóval ilyenek. Na, amíg itt legenerálja a mappát. Addig a beállít... Jó, könnyű. Normál. Normál. Jó. Jó. Keresünk egy jobb biomot, mert én utálom a dzsungeleket. Nagyon laggolok tőle. Addig is szerek egy kis fát. Miért ne? Nyolc fa bőven elég. Hát... ezt meghagyom, mert hogyha nem találok egy barlangot, kaptam egy mérföldkövet, akkor viszont kell faszén. Au. És az jó. Úgy tök jó az 1.5-ben, hogy csak a jobbklikkel kell folyamatosan nyomni, és csinálja azt, amit te akarsz. Kell egy facsákány, meg még, király. Még egy mérföldkő. Még egy mérföldkő. Mi lesz még itt? Amúgy arra is gondoltam, hogy miért nem játszom végig a mérföldköveket. Mondjuk az rövid lenne. Lejutnék a végbe, megölném a sárkányt valahogy, utána a vége. Polipok. Hipok, polipok. Fú, mennyi polip van. Hihetetlen. Milyen rondák. Ki üzenget nekem Skype-on, unom. Majd mindjárt megnézem, ha lesz rá kedvem. Na. Lag. Mármint lag. Jó. Jó, mondom, hogy nem annyira erős a gépem. Jó, hogy ez volt ilyen nagy lag. Millió polipot kell spónolja. Jesszus. Hol van a legközelebbi sziget? Ami láttam ott creepereket.
Megy le a nap, vagy csak jön fel a nap? Még dél van. Mármint mindjárt megy le a nap. Jesszus. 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 Na. Az meg mi ott? Föld. Sok-sok föld, meg homok. Lehet, hogy ez a videó csak avval fog eltálni, hogy keresek egy szigetet, majd a következőben... Mennyi polip van itt. Látni fogjátok, hogy hol leszek. Jesszus! Gondolom ti is unjátok már, hogy állandóan. Mármint... Nem bírok beszélni. Ezt azért kommentben írjátok, jó? Nem bírok beszélni. Hány percen megyek már? Jesszus, mindjárt vége a napnak. Mondjuk tengeren vagyok, nem nagyon tudnak spónolni. Hát, itt nem nagyon van sziget, akkor menjünk erre mondjuk. De itt ez egy bazi nagy óceán. Na jó, kicsit vágok, mindjárt jövök. Rengeteg idegfeszítő perc után sikerült találnom egy szigetet. Ne szívass már! Nem szívatsz, ugye? Van egy fajt, csak rengeteg kő, meg barlang. Gyors. Anyai... Na, így beásom magam. Addig is elnézést kérek a vágásért, de nem bírtam már hideggel, meg úgy türelemmel. Na jó, kell a fa. Majd, igen. Egy kicsit követ szedek. Fú, lehet, hogy meg fogom szívni ezt az éjszakát, komolyan mondom. Na, ide berakjuk, jó? Legalább így gyorsan tudok craftolni a kemencét. Kaptam még egy mérföld. Követ. Istenem. Végre világosság. Na. Hát... Na, ez is egy ilyen... csúnya végkifejlett. Nem akarok meghalni itt, mert akkor megint egy olyan hatalmas nagy vágás lenne, hogy... Ez az. Van egy torcs. Fakja. Még nem ismerné. Ez az! És még maradt készenünk. Két fánk. Mondjuk itt van egy dzsungel is a közelben. Tehát onnan is tudok rengeteg fát szerezni. Csak én nem nagyon kedvelem. Hoppá, nem ezt akartam. Miért fölköveket? Addig is. Na szóval, nem akarok titeket tovább untatni. Én azt hiszem befejezem ezt a részt. Szevasztok!